Akkor volt egy meglehetősen nagy felcsattanást keltő sajtótájékoztatód, amin azt mondtad, hogy szeretnéd, hogyha legalább 1 millió ember elvégezne a személyiségtréningedet. Még mindig szeretném. Mennyien végezték el az elmúlt 25 évben? 20 000 vettek részt bennük körülbelül. 20 000? Mindent egybevéve, igen. Mi az, amit te tudsz adni az embereknek? Semmit, de az minden. Tehát az a probléma, Tamás, hogy az emberek semmi nélkül élnek. Most ezt nem a szó köznapi, hanem inkább ontológiai, filozófiai értelmében. Tehát ahhoz, hogy tudjunk teremteni, ahhoz kell egy tér, amiben tudunk teremteni. Tehát én ezt nevezem semminek. Tehát mindenkinek van egy kis hang a fejébe. Biztos tapasztaltad, mint hogy most is van neked, meg minden hallgatónak egy kis hang a fejébe, hogy megy állandóan. Szóval a kis hang elhalkul, akkor kezdesz el igazán gondolkodni, és igazán kreatívnak lenni. És ez a kis hang, ez mit mondja? Azt, hogy nem fog sikerülni? Mondhatja azt is. Igen, javarészt ilyen szörnyű dolgokat mond. Lehet kontrollal mondani, hogy fog sikerülni, tehát ezt lehet mantrázni, de az elméd az mindig, az übereli ezt a mantra dolgot. Mert miért mantráznál az, hogy fog sikerülni, ha a kis hang nem mondaná azt, hogy úgyse fog. Ez azért érdekes, mert amiért most elhívtalak, az ebből az apropóból született, amit a felvezetőben elmondtam, hogy Németországban egy harmadosztályú futballcsapatban egy futballista srác 24 évesen 4 szívműtéten esett át. Szívroham, első műtét, azt mondták, hogy hagyd abba. Azt mondta, nem hagyom. Jött a második szívroham, szívműtét, nem hagyom abba. Harmadik, negyedik szívműtét. Egy defibrillátort építettek be a szervezetébe. 24 éves a gyerek. És én láttam képeket is erről, egy ilyen kevlár mellényben játszik szinte, ami oda van erősítve a testéhez, hogyha ütközés van, akkor ne halljon meg. És a 83. percben beszáll, és azért a német harmadosztály ez körülbelül olyan erős, mint a magyar NB1, tehát ezt tegyük hozzá. És beszáll a 83. percben, 4 perccel később döntő gólt rúg. Hát mi ez, hogyha nem az álom megvalósulása? De azok, akik itt jövünk, megyünk a városban, és az utcákon, mi magunk vajon meg tudjuk-e valósítani az álmainkat? Tehát ez egy kicsit összetett a dolog, mert tulajdonképpen mindannyian ezt csináljuk. Tehát valamikor 7 éves korunkig bezárólag elhatározzuk, hogy milyen a világ. És akkor írunk egy forgatókönyvet, kiválasztjuk a szereplőket, megrendezzük, és leéljük azt az életet, amit annak a hátterében határoztunk el 7 éves korunkban, hogy milyen is a világ. Tehát ebből a szempontból mindenki megvalósítja azt, amit akar. Na most az álm, persze ez nyilván nem mindig pozitív. De bocsánat, nem pont arról szól az élet, hogy 7 évesen, 10 évesen elképzeljük, hogy hogyan fogunk élni. Kialakítunk egy forgatókönyvet, és éppen az történik, hogy elhagyjuk, hogy nem azokat a dolgokat valósítjuk meg. Én sok emberrel beszélgetek újságíró lévén, és sokaknak fel is tettem azt a kérdést, hogyha az a 10 éves kori önmaga most ide visszanézne, vajon büszke lenne rá? Vajon megvalósította-e azt, amit 10 évesen akart? És a legtöbben azt mondták, hogy nem valósították meg. Hát a helyzet az, Tamás, hogy ugye 2 dolog van. Van, amire azt mondjuk, hogy akarjuk, és van, amire van egy belső igény. Tehát, ha valaki eldönti azt, hogy a világ az egy veszélyes hely, valaminek okán eldönti ezt 7 évesen, 8 évesen, korai beadások következtében, akkor utána védekező stratégiákat fog kiépíteni. Egy olyan forgatókönyvet fog írni, hogy az belepasszoljon teljes mértékben ebben a korai döntésben. Az más kérdés, hogy vannak dolgok, amiket szeretnének az emberek, és ez állandó konfliktusban van. A belső forgatókönyv és a megvalósítani akart vágy? Igen, pontosan. Az egyik az nagyon mélyen van. Honnan jön a forgatókönyv, amit írunk? Belső, és arra születünk, és már 7 évesen is valamire irányultságunk van, vagy ez családi hagyomány, vagy amit hallottunk az oviban?
Nézd, kezdődik egy traumával az egész játék. Először is 9 hónap buli után egyszer csak kilakoltatnak. Tehát ezt úgy hívják köznyelven, hogy születés, megszülettél. Addig nem kellett se levegőt venned, se enned, se teljesen full extra serious, oké? Okay? Kilakoltatással kezdődik. Meg előjössz, óriási nagy a fény, zsivaj, megpaskolják a fenekedet, bejön a hideg levegő, tehát ez már eleve egy trauma. Utána rájössz arra, erre mindannyian rájöttünk, hogy ahhoz, hogy ránk figyeljenek, ahhoz balhézni kell. Tehát fekszel a bölcsőbe, minden rendben van, vigyorogsz, a kutya nem néz felé. Elkezdesz üvöltözni, bepisilsz, bekakilsz, fájolod, egy probléma vagy, körbe oda jönnek. Tehát ahhoz, hogy észrevegyenek, mit kell, hogy csináljunk? Balhézni kell. És akkor ugye kialakítunk egy olyan forgatókönyvet, egy olyan drámát, ami beleillik ebbe a dologba, hogy az élet az egy veszélyes hely, vagy ha nem vagyunk balhésak, nem figyelnek ránk, és amikor minden rendben van, akkor kutya se törődik velünk. Tehát erről nagyon sok embernek az élete, ez persze aztán lehet változtatni, és közben azt mondjuk, hogy azért mégiscsak szeretnék nagy dolgokat véghez vinni, szeretnék egy boldog házasságot, szeretnék szerelmet, szeretnék sok gyereket, sok pénzt, jólétben élni, stb. De ez a szenárió, amit mi kialakítottunk korábban, ez nagyon gyakran übereli. Tehát, mert ez nem tudatos. Igen, van valami értelme? Biztosan van, és ha jól veszem ki, és jól gondolom, akkor a Darnell személyiségfejlesztő tréning, az talán egy út lehet arra, hogy ezeket a belső hangokat megváltoztassuk? Vagy átéljük azt, hogy van az itt, és van a most, és nem a múlt határozza meg a jövőt? Ezer kérdője. Kiváló kérdés, Tamás. A helyzet az, hogy a múlt nem határozza meg a jövőt, és sokan úgy csinálunk, mintha az autóba beleülnénk, és belenézünk a visszapillantó tükörbe. És megragadjuk a visszapillantó tükör, és elkezdünk kormányozni vele. Na most mit látunk a visszapillantó tükörbe? A múltat. Pontosan a múltat. Az, hogy hol voltunk. Nem pedig az, hogy hol megyünk. De nézd, ez érdekes dolog. Szóval a modern agykutatás és neurológia ezeket egyre inkább alátámasztják. Tehát ez kezd kilépni a pszichológia és a filozófia területéről. Az agyunk az leképez egy világot, amihez ugyanez az agy igyekszik alkalmazkodni. Tehát ez nagyon érdekes dolog. Ugye újabban firtatják a szabad akaratnak egyáltalán a létét. Ilyen. És ezt nem újabban firtatják, amióta filozófia létezik, azóta firtatják, nyilván egy más aspektusból. De most úgy csinálják, hogy rátesznek a fejedre egy ilyen elektroenkefalogramot, ami úgy néz ki, hogy a fülhallgató most rajtad van, és azt mondják, hogy itt van kék gomb és piros gomb. És döntsd el, hogy melyiket fogod megnyomni. És a másik szobában ül valaki a monitor előtt, és mielőtt te tudatában vagy annak, hogy a pirosat, illetve a kéket nyomjad meg, ő egy 10 másodperccel előbb tudja, hogy te hogyan fogsz dönteni, mint te. Az nem semmi. Abból lehet, hogy van szabad akaratom, csak ő már a másik szobában ezt valamiképpen venni tudja. Egyébként szerintem. Egyébként, amit mondasz, az azért is fontos, nem tudom, hogy akkor már azt hiszem, hogy itt voltál a stúdióban, amikor erről a CIA kínvallatásokról beszélgetünk, igen. És arról ugye, hogy az ember befolyással mennyi mindenre rávehető. Te a magad tréningjein mit tapasztaltál, hogy mennyire lehet kiszakítani az embereket a megszokásokból, hogy ne a visszapillantó tükörben nézzenek? Ki lehet, és hát erről szól az életprogram, amiben egyébként most holnap lesz egy, szombaton és vasárnap. Ki lehet, kell egy igazi vágy az emberekben ahhoz, hogy tegyenek valamit ennek érdekében. Hogy ki tudjanak szakadni? Igen, pontosan. Tehát van ez a mondás, már kicsit gicsesen hangzik, és ugye eléggé közhely, hogy a pillangó azért tud repülni, mert tehát a hernyó azért fog megtanulni repülni, mert jobban akar, azért ez pillangó jobban akar repülni, jobban ragaszkodik a repülésed, mint a
lárvához. Tehát az átalakulás, és amikor a pillangó, az már nem hernyó. És mit jelent az a mondatod, itt kezemben tartok egy könyvet, Lelki Feng Shui, Darnell Krisztián könyve, és itt az egyik oldalt fellapozva a kifogások egy nagy keretben. Minél inkább használod a kifogásaidat, annál inkább használnak a kifogások téged. Ez mit jelent? Ez azt jelenti, hogy a kifogás az egy nagyon addiktív dolog, az egy ilyen függőséget, az olyan, mint bármilyen kábítószer vagy alkohol, ugye rászoksz, és felépíted ezt a toleranciát magadba. Tehát először nem könnyű kifogást találni, másodszor már könnyebb, harmadszor még könnyebb, negyedszer még könnyebb, és ez így tovább. Egyre könnyebben fog találni kifogásokat. És ki lehet lépni ebből? Na persze, hogy ki lehet lépni ebből. Hogyan? Hát először is úgy lehet kilépni ebből, hogy rájössz arra, hogy te nem a kis hang vagy a fejedben. Tehát te nem az elméd vagy, nem a kis hang vagy a fejedben, nem ez a túlélési gépezet. Tehát az emberi lény, az ha akarja, akkor eszébe jut, hogy ő nem az. Kevesen akarják. Tudod, abban az illúzióban élni, hogy van szabad akarat, és hogy mi a saját elménk vagyunk, az biztonságot ad. De egy hamis biztonságérzetet ad, de ad egy biztonságérzetet. Tipikus eset ennek, amikor ugye valakit vernek mondjuk a családon belül, akkor a feleséget veri a férj, vagy a férjet a feleség, vagy a gyerekeket verik, és mégsem mennek el, mert az otthon biztonsága még mindig magasabban van értékelve, mint az, hogy őket ne bántsák. Hát vagy a félelem magasabb. Már mitől? Hát attól, hogy a verés bekövetkezik, vagy ha kilépne, akkor esetleg még súlyosabb következik be. Igen, de hát a pszichológiai tanulmányok ezt kimutatták, hogy nem a veréstől félnek, hanem arra, hogy magukra vannak utalva. Tehát egy nőt, akit vernek otthon, ez egy borzalmas dolog, ez szörnyű dolog. De a nőben az illúzió van, hogy egy erős férfivel él, aki nem csak őt tudja bántani már mind a nőt, hanem másokat is, tehát őt meg tudja védelmezni. Aztán plusz itt van, hogy te biztos hallottál, mint újságíró, a Stockholm-szindróma. Hogyne. Tehát ez is egy ilyen hasonló dolog, hogy a fogvatartottak egy idő után elkezdenek vonzódni a fogvatartójukhoz. Ez egy ilyen csapda. Tehát nem igen lépnek ki az emberek toxikus kapcsolatokból, főként azért nem. Toxikus, vagyis mérgező kapcsolatokból. Igen, ez mérgező kapcsolat, tehát negatív, ami neked abszolút nem tesz jót hosszú távon, de adja a biztonságérzetnek az illúzióját. Tehát van egy ilyen, hogy a háborús, ilyen első világháborús mondás, azt hiszem, hogy ahol büdös van, ott meleg van, és ez a lövészárokban nem mozgottak az emberek hetekig, de ott legalább meleg volt. Tehát ez ad egy ilyen biztonságot, akkor is, hogyha kellemetlen. Darnell Krisztiánnal beszélgetek, és egy rövid zene után folytatjuk. Eddig arról beszélgettünk, hogy vajon a gyerekkorban megírt forgatókönyvből ki tudunk-e lépni. A beszélgetésünk második felében pedig elsősorban arra vagyok kíváncsi, hogy léteznek-e boldogság receptek, egyáltalán létezik-e boldogság, vagy a hétköznapok öröme, és akkor most egy pici zene. Toporog a tehetetlen, nem szeretem. Az éjség szekerén vicsorog a szerelem. Zenzötyögésben a kordély peremény. Ücsörög a zsákmány, lessük te meg én. Mekkora métej, mekkora hatalom. Annyira mar meg, amennyire akarom. Vakarom bőröm, sajgó sebeit. Lassul a DJ, serceg a bakelét. Mire már azt hittük, hogy végre megérkeztünk, jön egy újabb kanyar.
És az a mi haszna szürke felhő fenn az égen, vajon tőlünk mit akar? Napunk eltakarva van ma, langyos eső, mossa szennyes ég. Ilyenkor a világon mindig valaki elhagyja a kedvesét. És ugye érzed, titkon te is érzed, ugye érzed legbelül. Nem vagy egyedül, senki sem menekül. Senki sem menekül. Hát szoríts magadhoz mindent, ami fontos, és üvölts az ég felé. Mert amit nem becsülsz meg ma, az hol? 114, 115, 116. 117 perc. Harle Tamás vagyok, velem szemben Darnel Krisztián ül. Szeretettel köszöntelek ismét a hallgatók nevében. Ismét örülök, hogy itt vagyok. Ugye amikor a zene szólt, azt kérdeztem tőled, hogy lehet-e boldogság receptet adni, egyáltalán nem egy illúzió kergetése a boldogság, de mielőtt erre válaszolnál, és egyáltalán erre rátérnénk. Lesz a műsor második órájában egy beszélgetés az egyik hajléktalan szálló vezetőjével, Farkas Barnabással. És ezt a beszélgetést délután rögzítettük, és ebből én kivettem egy 11 másodperces részletet. És azt kérdeztem, hogy vajon ott azok az emberek, akik 3 négyzetméternyi személyes területtel élnek, vajon nekik vannak még álmaik, vagy sem? Ezt a rövid bejátszást, ezt hallgassuk meg. Az az ember, akinek nincs már álma, ő elveszett. És én nem ismerek ilyen embereket. Tehát én csak olyan embereket ismerek, aki álmodik. Hiszen, hogyha nem lenne álma, akkor nem lenne érdemes másnap felkelni. Eddig szól a bejátszás. Szóval hogy vagyunk az álmokkal? Hát, milyen értelemben? Hát ugye azt mondtad, hogy gyerekkorunkban fölépítünk valamit, ragaszkodunk hozzá. Mégis vannak vágyaink, álmaink, és utána ez lehet, hogy ez szétrombolja. Mármint, hogy mi rombolja szét? Hát a gyerekkorban beprogramozott. Ja, igen. De az nem az álmokat rombolja szét, hanem úgy kezdünk el élni, hogy az kiszorítja az álmoknak a megvalósításnak a lehetőségét. Erről beszéltél, így van, erre gondoltam. Igen, hogy... De akkor térjünk arra rá, ami azt gondolom az egyik lényege az emberi életnek, hogy örömünk legyen, hogy boldogságunk legyen. Tudom, hogy nincs boldogság. De van boldogság, és van neki egy titka. De erre úgyse lesz vevő senki, de azért elmondom. Aki mégis vevőre, az boldog lesz. Tehát a boldogság annak a függvénye, hogy mennyire vagyunk képesek tolerálni a boldogtalanságot. De ez az alfája és az omegája az egésznek. Mennyire vagyunk képesek tolerálni azt, amit mi úgy nevezünk, hogy boldogtalanság. Ez roppant egyszerű. És először is rá kell arra jönni, hogy a Mikulás ugye napokban járt errefelé, de a Mikulás nem fog jönni. És a boldogság sem jön? Nem. Egész addig nem, amíg azt kívülről várjuk. Tehát ez egy kedvenc példám, hogy ez olyan, mintha aki akarna egy tévékészüléket venni, bemegy a boltba, és azt mondja, kérlek szépen tévékészüléket keresek. Igen, hölgyem, uram, miért parancsol? Nekem olyan kell, amiben jó műsorok vannak. Azt mondja, bocs, de ilyet mi nem árulunk. Olyan tévékészülék nincs, tudlik, a műsor az nem a készüléknek a funkciója. Tehát olyan külső körülmény nincs, ami boldogságot fog okozni. Dacára annak, hogy szinte majdnem mindenki így gondolja. Olyan nincs. Hát akkor viszont úgy módosítsuk inkább a mondatodat, hogy külső körülmények által adott boldogság lehet, hogy nem létezik, de azért abban én hiszek, hogy az ember belülről fakadóan boldog pillanatokat átélhet, az életének egy jó részében megteremthet olyan szituációkat és élethelyzetet, amikor komfortosan jól érzi magát. Teljes mértékben, csak hogy ez nem körülményfüggényes. Így van. Nem körülményfüggő. Itt a nagy kérdés, és ez mindenki válaszol magának, aztán úgy megmondom a helyes választ. Hol jobb szomorúnak lenni? Egy luxusautóban, vagy mondjuk egy használt roncsban? Vagy egy hajléktalan szálon?
Vagy egy nagyobb, vagy egy hajléktalan szállón, vagy pedig egy luxus apartmanban. Hát például rá sok öngyilkos világsztár. Pontos erről van szó, Tomi. Hajléktalan szállóban, ahogy ő mondta, az előbb bejátszott új ember, még vannak álmaik. Sőt, azt mondta, hogy akinek nincs álma a hajléktalan szállón, az elveszett ember. Elveszett ember, és nincs miért fölkelnie másnak. Na most, ha ott vagy egy luxus kastélyban, és megvan mindened, amit akartál, akkor már nem igen van miről álmodni. Tehát, hogyha a kérdésre a válasz az, hogy hol jobb depressziósnak lenni, egy tragacsban biztosan jobban azt mondod, nem, ha nekem lenne ez az Audi akárhány, vagy a Rolls-Royce, akkor bezeg milyen jó lenne. Aki a Rolls-Royce-ban ül, az már tudja, hogy ez nem igaz. Nagyon érdekes, amit mondasz, és azt terveztem, hogy a műsorba bekapcsolom Klein Dávidot, aki a világhírű hegymászónk, aki ugye a magas hegyeket Himaláját ostromolja, és vele én sokat beszélgettem sokféleképpen, és azt mondta, hogy ő soha nem olyan boldog sehol máshol, mint fönt a hegyen, ahol semmilyen nincs, és senki nincs, és életveszélyben van. Hát ez teljesen egyértelmű. Azért megy oda. De tudod, mindenki meg akarja mászni az Everestet. Vagy a saját Everestjét. Vagy a sajátját, de ugyanaz a rendes Everesttel nagyon rossz ingatlan befektetés az Everest. Oda mindenki fel akar menni, de ott senki nem élne. Ez így van. Hát képzelj el egy 10 négyzetméter. Bár Klein Dávid azt mondta, hogy ő, ha választhatna, és megtehetné 5000 méteren fölül tölteni az egész életét, más kérdés, hogy miért nem választja ezt, de Oké, igen. Elhiszem neki. A tréningeden, és tudom, hogy vannak 6 napos tréningjeid, ahol nagyon kemény gyakorlatok voltak, és elképesztő titkokra derül fény. Mennyiben hiszed azt, vagy mennyire tapasztalod azt, hogy a sorsfordulás, vagy a sorsfordítás függvénye lehet annak, hogy kimerjük-e mondani azt, ami bennünk nagyon mélyen fájdalmas, vagy lakozik, és kimerjük-e azt mondani, hogy mit szeretnénk elérni, és mivé szeretnénk válni? Ez mindenképpen hasznos, amikor ez tudatosul. De azt kell megnézni, hogy valójában, tudod, mi van... Én most úgy kezdtem el festeni, hogy ülök az ágyba egyik reggel, és a macskámat így ilyen filztollal így skicceltem, és mondom, ez nem is olyan rossz. Aztán rajzoltam egy Eiffel-tornyt, aztán egy lovat, és most már volt 2 kiállítás, úgyhogy ez most történt áprilisban. Igen. Nem lehet tudni, hogy mit hoz a holnap. Előtte egy fél órával fogalmam sem volt, hogy én festeni fogok. És csak arról sem volt fogalmam, hogy van-e kedvem hozzá. Ezt Freud mondta, hogy amikor apró, banális dolgok vannak, akkor jól, alaposan át kell gondolni. De amikor igazán mély, életet átalakító döntések vannak, akkor mindig a legbelső ösztönünkre kell hallgatni. Mert a tudatalatti, az tudja az egészet. Olyanokat tud, amiket te meg én nem tudunk. Semmi misztikus nincs. Visszatérve, a szavak ereje mennyire számít? Mennyire hiszel a szavak erejében? És minden. Itt most konkrét. Minden. A szavak a minden? Az minden. Megváltoztatja a múltat, a jövőt és a jelent? Minden. Szavak nélkül, Tomi, nincs valóság. De most azt értem ez alatt, hogy mit kell kimondanunk, hogyan kell megfogalmaznunk, hogyan merjük kimondani azt, ami kimondhatatlan, mert félünk, mert húz bennünket. Kimondhatatlan, azt nem tudjuk kimondani. De mégis van olyan, ami kimondhatatlannak tűnik. Annak tűnik, az igen. Úgyhogy egyszerűen vesz fel egy mély levegőt, és azt mondod, hogy ez így lesz. Na, ez a misztikus rész. Nem akarok szóval belemenni, meg... Tudod, vezetünk, és akkor mondom, hogy lesz egy parkolóhely. Egy parkolóhely mindig van, és meg fogom találni, és megtalálsz a parkolóhelyhez. Bár azt 5 számot eltalálnám, amit hónap este húznak ki, ilyen biztosan. De a szavaknak egyébként tréfát felfüggesztve óriási erejük van a szavaknak. Tehát szavakban képeződik le az egész univerzum körülöttünk. Ezt szoktam mondani, hogy nincs szavad, azt nem tudod kimondani, meg nem tudsz gondolni olyas valamit, ami nincsen szabad. Szavakban képeződik le. Magyarul a szavakkal megteremtheted a saját jövődet, vagy a saját változat? Csak azokkal, és inkább úgy mondanám, hogy nyelvezet. Saját nyelvezeteddel? Mert tehát a nyelvezet az több, mint szó. Gondolatok, képek, érzések, zene is egy nyelvezet. Tehát a nyelvezet ebben jön létre számunkra a világegyetem. Tehát van egy példa, most előbb említetted, hogy lovagolok, meg van a pedróló, és amikor nincs mondjuk friss széna, akkor a pedró éhes.
De nem lesz ettől depressziós. Depresszióhoz nyelvezet kell. Pedrónak lenne nyelvezet, azt mondaná rá, nincs friss széna. Mit jelent ez? Azt jelenti, hogy a Krisztián már nem szeret engem annyira. És ha ez a társalgás van, ettől depressziós lesz. Ha nincs társalgás, akkor csak simán éles. Közben az, hogy nincs széna, az egész egyszerűen csak azt jelenti, hogy nincs széna. Csak azt jelenti, hogy nincs széna. Nincs egy történet hozzá, nincs egy szenárió, nincs széna. Ez nagyon érdekes, amit mondasz, mert ezek szerint mindaz a külső jel, és mindaz a külső környezet, ami bennünket körbevesz, hogy ezt hogyan kommunikáljuk önmagunk felé, az a kis hang, az tehet tönkre, vagy az emelhet fel, vagy az vihet tovább. Megfogalmaztad, ez így van pontosan. Tehát nem az számít, hogy mi történik, hanem az, hogy mi azt hogyan tolmácsoljuk, ami velünk történik. És ebben lehet talán olyan változást elérni. Ebben lehet bizony, ebben lehet. Hogy hogyan mi az a belső narráció? Pontosan, mi a belső narráció? Mi a kis történet, amit a kis hang mond a fejünkben? Hát most már csak néhány percünk van, hiszen 5 órakor hírek következnek, de egy kis játék. Vendégeinket ezután egy 44-es kérdés listából fogom kérdezni, úgyhogy te is választhatsz most 1-től 44-ig, mondjál egy számot. 44. 44, jó. Amikor 10 éves voltál, mit gondoltál a 40 évesekről? Nem gondoltam rájuk. El voltam foglalva a többi 10 évesekkel. Nem gondoltad, hogy azok már öregek? Számomra már a 15 évesek is öregek voltak. És te, aki most megkérdezhetem, hány éves vagy? Simán. Hány éves vagy? 66. Ugye, akkor volt a westernlovaglás, volt a síelés, ami 50 után érkezett, most van a festészet, és nem tudod, hogy mi a következő, de biztos lesz. De én sejtem. Na? Politika. Hoppá. Politikus még nem voltam. Akkor mondjál még egy számot 1 és 42 között. 1 és 42 között? 18. Azt mondja, 18-as. Van-e kedvenc idézeted? Kérdezem egy olyan embertől, aki rengeteg idézetet és sok könyvet írt. Igen, és az Helen Kellertől van. Ez egy hosszabb idézetből van kiragadva, és az, hogy az élet a semmi, hanem egy vakmerő kaland. Ezt mondta Helen Keller, aki süket, néma és vak volt. Az élet semmi, hanem egy... Vakmerő kaland. Vakmerő kaland. Szerintem ez végszónak is jó. Darner Krisztiánnak köszönöm szépen, hogy vendégünk volt. Nagy öröm számomra, hogy meghívtál. Remélem, hogy tudunk még beszélgetni, akár itt, akár más keretek között. És hol... Fél másodperc? Persze. Nagyon kellemes karácsonyt és boldog ünnepeket kívánok mindenkinek. Köszönjük szépen, és ugye holnap életprogramod van, ez egy 2 napos tréning, ahol akár az a hallgatónk, aki most kedvet kapott. Felmegy a honlapomra, nyugodtan elkezdheti, és akkor egy kis zene után majd zene, és a második órában már Görög Mária várja önöket. Én nagyon szépen köszönöm a figyelmet, szép hétvégét és boldog karácsonyt kívánok már most mindenkinek. Harle Tamás voltam.